Szervusztok! Olász Zoltán vagyok, és nagyon izgatott. Mert az a megtiszteltetés jött engem, hogy ebben az évben szeptembertől a Doboszi József iskola tanárcsapatát fogom erősíteni. Célom, hogy átadjam nektek 44 év tapasztalatát, és azt a hatalmas szeretetet szakma iránt, ami engem mozgatott. Személyesen nagyon fontosnak tartom a mai világban, hogy az ételallergiával és érzékenységgel küzdő emberek minőségi gasztronómiát tudjuk nyújtani. Erre készülünk, ezt meg fogjuk tanulni. Elérkeztünk az iskolába, megtiszteltetés, de szeptembertől itt fogunk tanítani. Gyertek, és szálljatok be a csodálatos utazásba, amit én kínálok nektek is az iskola jól képzett tanárai. Most lehetőségetek van szeptembertől egyéves ingyenes képzésben elsajátítani szakács, cukrász és pincér szakmát. És milyen körülmények között megmutatom nektek. Hihetetlen lehetőség, hogy egy év alatt ingyenesen, heti 2 alkalmi képzéssel elvégezhetitek ezt az iskolát. Első fél évben elméleti képzéssel, a második fél évben pedig gyakorlati oktatással töltjük az időnket. Nagy szeretettel várunk titeket. Igen, folyamatosan fűtött a szakmai szeretet, a megvalósulás, a megvalósítás, és mindez a hitvallás. Szeretnénk, ha magyarul dolgoznánk minél többet. Szeretném a mentes embereket, mindenféle mentes allergiát, mentes étkezést terjeszteni, és főzni, hogy minden minőségebb vendéglátással, gasztronómiával találkozatok az éttermekben, a szállodákban, a elvégülni oktatás, csodálatos környezetben, csodálatos innovációkkal, a legmagasabb szinten. Augusztus 27-ig tudtok jelentkezni, ne maradjatok le! Sziasztok!